Úgy szeretném meghálálni, két kezemmel megszolgálni azt, hogy felnevelt, dédelgetett. Én anyám. Nem tud úgy szeretni a világon senki, mint az édesanyám tud engem szeretni. Akármit kívántam, megtette egy szóra. Még a csillagot is rám rakta volna. Mikor a faluban iskolába jártam, rendesebb egy gyerek nemigen volt nálam. El nem tűrte volna ő a semmi áron, hogy valaki nálam szebb ruhába járjon. Éjjel-nappal őrzött, mikor beteg voltam. Magát nem kímélte, csak értem aggódott. Mikor felgyógyultam, fáradt két szemében örömkönnyek égtek, s csókolva becézett. Én Istenem, áld meg, őrizd az anyámat, viszonozhassam én ezt a nagy jóságot. Lássak a szemében boldog örömkönnyet. Ne lássam én soha búsnak, szenvedőnek. Köszönöm Istenem az édesanyámat. Amíg ő véd engem, nem ér semmi bánat. Körülvesz virrasztó, áldó szeretettel. Értem éjjel-nappal dolgozni, nem restel. Áldott teste, lelke, csak érettem fárad. Köszönöm Istenem az édesanyámat. Köszönöm a lelkét, melyből reggel este imádság száll hozzád, gyermekéért esdve. Köszönöm a szívét, mely csak értem dobban. Itt e földön senki sem szerethet jobban. Köszönöm a szemét, melyből jóság árad. Köszönöm Istenem az édesanyámat. Áld meg édesanyám járását, kelését. Áld meg könnyhullatását, áld meg szenvedését. Áld meg imádságát, melyben el nem fárad. Áld meg két kezeddel az édesanyámat. Halld meg, jó Istenem, legbuzgóbb imámat. Köszönöm, köszönöm az édesanyámat. Amit egy titkos kéz irat, lágy arcot, fonódott redője, bonyolult, fakult kézirat. Nézem, betűzgetem belőle, mit írtak az évek, az élet. Ez én vagyok, az én sorsom, e mély sor a homlokodon. Bocsáss meg, nem így akartam, ennyi lett. Ki sorsa ez? Enyém? Tied? Nem tudom. Szobákban éjjel, idegen tükrök előtt néha megállok. Nézd, anyám, fiad idegen arcán indulnak már a ráncok. Hasonlók, mint a tiedem. És kopva, elomolva, málva. Két testünk visszaporlik lassan egy testbe, egy porba, egy anyába. Kislak áll a nagy Duna mentében. Ó, mi drága el a kocska nékem. Könyvben úszik két szemem pillája, valahányszor emlékszem reája. Pár maradtam volna benne végig, de az embert vágyai vezérlik. Vágyaimnak sólyom szárnya támadt, s odahagytam őslakom, s anyámat. Kínok égtek a szülőkebelben, hogy búcsúmnak csókját rá leheltem. S kínja lángi el nem aluvának, jéggyöngyétől szeme harmatának. Mint ölelt át reszkető karával, mint marasztott esdeklő szavával,
Ó, ha akkor látok a világban, nem marasztott volna tán hiába. Szép reményünk hajnal csillagánál, a jövendő tündérkert gyanánt áll. Csak midőn a tömkelekbe lépünk venni észre gyászos tévedésünk. Engem is, hogy csillogó reményem biztatott csak, minek elbeszélnem? S hogy mióta járom a világot, bolygólábam száztövisre hágott. Szép hazámba ismerősök mennek. Jó anyámnak tőlük mit izenjek? Szóljatok be, földiek, ha lészen utazástok háza közelében. Mondjátok, hogy könnyeit ne öntse, mert fiának kedvez a szerencse. Ha tudnám, én nyomorban élek. Megrepedne a szíve szegénynek. Édesanyám, te százszor áldott! Végre megjött a várt írásod. Kezembe tartom leveled. Istenem, e párkusz a sorban mennyi aggódás, mennyi csók van, mennyi jóság és szeretet. Írod, hogy örvendsz, s hogy olykor szinte megszégyenled, olyan büszkévé tesz nevem. Pedig szíved ez egyben téved. Nem én vagyok a büszkeséged, hanem te vagy ám az nekem. Igaz, hogy írtam jó sokat már, s egy-két különbettán sokaknál, akik körültem zengenek, de ha dalomért jár dicséret, csak téged illet az, csak téged, és legkevésbé engemet. Minden kicsinke dal, amelyben hazát, szerelmet énekeltem, vagy örömöt és bánatot, míg a világra nem jövék el dallamával és melegével a szíved alatt szunnyadott. Versimnek minden egy szakasza a te kebledből van szakadva, a te sajátod mindenik. Te vagy az édes hangú szerző, én csak a hangszer vagyok, melyről a dalt mások megismerik. Úgy szeretném meghálálni két kezemmel megszolgálni azt, hogy felnevelt dédelgetett erőfelett. Légy ezentúl mindig boldog, míg én élek, nincs több gondod. Én vigyázok rád már ezután. Szeretném meghálálni, ha legalább megpróbálni mind azt a jót, mit értem te.